Szívem szerint megmondanám a pontos liter adatot, hogy hány literes a csomagtartó, de fogalmunk sincs. 300, 400? Hát az necces, egy viszont érdekes, több érdekesség van a csomagtartóban, ugye mondjuk tiszta ruhát sose pakolj bele. Vagy az benzintank, illetve üzemanyagtank fogja összekoszolni, vagy a pótkerék. Ami érdekesség, hogy a csomagtartónak a kis rugója, ami már egy kicsit azért lepuhult szegénykém, az egy torziós rugó. És ez itt zörögni szokott. És a házi megoldás 1973-ból egy rongydarabka, rögtön megoldódott a problémánk. Ó, a szerszámkészlet! A gyári szerszámos motyó. Vagy a vadászfegyver. Hát a jó rejtekhely. Opszi. Kinyitjuk. Segíts! Megmutatom önöknek az operatőrt. De tudsz adni nagyobbat is. Szép gyerek. És ott a hangmérnök. Na szóval, kérem szépen, hölgyek, urak, a gyári csukjuk le a hátulját. Köszi. A gyári szerszámos készlet. Emlékszünk erre? Ez a legnagyobb császás. Nyugi, ezért ne örülj meg, nyugalom, csak nyugi. Ez mi az a steklámpa. Szivargyújtó. A steklámpa. Barátom, nem emlékszel erre? Hát nem vagy igazi tős zsigulis. Hát nem. Ezzel tudunk világítani éjszaka. Na, Ez a steklámpa. guminyomásmérő. Bocsi. De még nem volt használva, tehát ez még nem volt használva 1000%. És hát akkor mutatom még a kincseket. 73-as rongyba betekeltem elő. Király. És a legfontosabb 3 darab kulcs. Egy gumiszerelő pajszer. Ez a csináld magad mozgalom. És hát a lényeg, amit Legyében. most ki is próbálunk. A kurbli! Az alapváltozatú 1000 kenősben csücsülünk. Itt van, amiről beszéltem, a kis ablakspricni, amit ugye... És pisil, gyerekek! Pisil! És azt mondtad, hogy nem fog működni. Működik, mellett az ablaktörlők. Azt figyeld! Ezt a következő generációban már átépítették egy rendes bajuszkapcsolóra. Ich bin okay. És akkor már rendesen lehetett innen kapcsolni az ablaktörlőt. Ugye van egy index kapcsolónk, meg egy fényváltónk, viszont hallásra. Hogy a bal oldalon van a gyújtáskulcs, ez pontosan azért jó, mert hogyha netalántán ütközünk, akkor biztos, hogy a tértkalácsunkat rommá töri szegénk. Ja, hát a gázpedál állás. Mondjuk szeretnék elmenni Togliattig ilyen bokával. Így áll visszafelé a lábam, szóval mindenféleképpen az üléspozíció optimális. Se kardánbox, se légzsák, se szervó, se klíma. Igazából, de van, hazudok, mert van orosz klíma. Így előre fordítom ezt is, meg ezt is. Nesze neked. Manuális klíma. Ó, és tök jó, jön be! Elmegyek itt arra. Az embernek boldogság ül az arcára, komolyan mondom, tehát hihetetlen. Nehéz a kuplung, nehéz a váltó, iszonyatosan nehéz a kormány, fogyatékosan áll a bokám. És évtizedekig autóztunk ilyen autókkal, évtizedekig. Köszönjük nektek, Szovjetunió.
A gyári ballonos gumi és vasfelni helyett választhatunk azért extrábbakat is a zsigára. Gumit 9000-től 16300-ig találunk rá, felnit csak hosszas keresgélés után talán. Ne!